Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy havi jóslás október hónapra a mérleg jegyében születetteknél. Ez a jóslás egy általános kivetés, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérj tőlem egy személyes havi jóslást. A díjam 4000 forint. Megemlíteném azt is, hogy minden hónapban megjelenik az ingyenes hírlapom, ami e-mailen keresztül megrendelhető. Minden hónapban van egy havi téma, egy asztrológiai előrejelzés, egy havi angyal, és minden hónapban van egy akciós jóslás, indiai asztrológiával együtt 10.000 forint helyett 6.000 forintért. És most megtekintjük, hogy mi várható október hónapban a mérleg jegyében születetteknél. Az első hét itt látható az első sorban. Ez a torony utalhat még korlátozásokra. Megjelenik az ő feje fölött, mert őt ezt foglalkoztatja most a gondolataiban. Ez a torony lehet egy hivatalos ügy, vagy egy bírósági ügy is. Itt lesznek fontos beszélgetések, és a házról van szó. Vagy az otthonáról, vagy a családról. Vagy azt is jelentheti, hogy ő szeretne valamit kiépíteni. Itt van hirtelen történnek a dolgok, amikor nem számítatok rá. A kasza tud segíteni, és el tudja vágni ezt a tornyot, a korlátozásokat, vagy lezárul egy hivatalos ügy. Itt lesz egy új kezdet, és a kulcs jelenti a magabiztonságot, vagy azt, hogy itt kinyílik egy új ajtó. Lehet, hogy a kulcs a házhoz tartozik, akkor előfordulhat, hogy itt költözködésről lesz szó. És akkor a torony utalhat egy nagyobb lakást vagy házat, vagy jelenthet egy nagyvárost is, vagy annak a környezetében lesz ez az ingatlan. Itt megjelennek az egerek, és úgy szoktuk mondani, ott, ahol az egerek vannak, felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott. Az egerek rabolhatják az életerőt, vagy kihatnak egészségügyi témákra. Lehet, hogy nem érzed túl jól magadat október elején, vagy azt is jelentheti, hogy egy betegség elmúlik. Amennyiben ez az egészségügyi téma a hivatásodra utal, akkor az lehet egy munkahelyi változás, és itt a kereszt jelenti a hitet, vagy komoly döntéseket, hiszen elérkeztek az élet utatokon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkoztok azon, hogyan tovább, milyen irányba. Második hét, október hónapban itt látható, ez a férfi utal a férfiakra, a nőknél utal a lelki társra. Előtte megjelenik a felhő, valami számára átláthatatlan, a mélybe kell tekinteni, neki át kell vizsgálni a bizonyos dolgokat, mire kisüt a nap, ami láthatóvá tesz valamit, és akkor itt tisztázódnak a dolgok. Itt vagy a munkáról van szó, hiszen mögötte megjelenik a horgony, és szimbolizálja a munkahelyet, vagy előtte a szív utalhat a párkapcsolatra, szerelmi témákra, ahol tisztázódik valami, megvan az életerő, a kapcsolat és egy hír. Vagy ő akar érni, vagy vannak elvárásai, és arra vár,
hogy te írj neki. Amennyiben a munkáról vagy hivatásról van szó, akkor ez a levél jelenthet bizonyos szerződéseket. Harmadik hét, október hónapban itt látható. Lesznek változások, előre mennek az események, lesz mozgás. Ez a mozgás jelenthet sportot vagy autót is. Ez a hamisság vagy rossz döntések vagy egy rossz helyzet lezárul, hiszen a koporsó ezt le tudja zárni. Az is lehet, hogy itt egy örökösödési ügyről van szó, megjelenik a hamisság, itt bizonyos dolgokat, iratokat át kellene vizsgálni, de lesz egy szerencsés kimenetel, megváltozik a helyzet. Ez a kígyó jelentheti a gyógyító erőt, a megújulásokat, a változásokat, de lehet egy hölgy is. Itt vannak problémák, nehézségek, és a hölgy előtt megjelenik a korbács, vagy ő sértődött meg, tehát ez a nő, vagy vannak ilyen rossz szándékok, hogy meg akar bántani benneteket. Itt előtte megjelenik a könyv, utalhat ugyan iskolázásra, tudásra, tanulásra, de gyakran jelenti a titkokat, hogy ez a nő valamit eltitkol előle, vagy előled. De itt kisüt a nap, kiderül az igazság, itt látható a nyilvánosság, és ez a fordulat szerencsét hoz. Tehát lesz egy szerencsés fordulat. Utolsó hét, október hónapban itt látható. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt megjelensz ezen a héten, hiszen te állsz a középpontban. Előtted a virágcsokor jelenti a kreatív tevékenységet, a szépségedet, vagy hogy te megszépítesz valamit a környezetedben. Az is lehet, hogy egy jó hír, egy meghívás vagy egy ajándék útban van hozzád. Itt szerencse látható, ami a kutyát vagy a cicát illeti, hiszen a kutya utalhat a házi állatokra is, de jelenti a hűséget vagy a barátokat. Lehet, hogy egy régi barátság visszatér. Amit a kártyák itt még jelennek, hogy a pénz ott marad hűségesen melletted, szerencséd lesz, tisztázódik valami, lehet egy nyeremény, és a pénz útban van hozzád. Sőt, itt van a remény. Ez a kártya lehet egy utazás vagy külföldi kapcsolat is, és a hold jelenti az anyukádat, az anyai érzelmeket, vagy egy elképzelést, terveket, álmokat, reményeket, és itt ez lehet egy utazás, külföldi kapcsolat, persze lehet egy belső út és egy lelki kapcsolat, és itt látható, hogy a sors utak kereszteződnek, lesz egy találkozás, vagy lesznek fontos döntések, mert elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba. De azért légy óvatos, mert itt ez a kígyó lehet egy hölgy, és vele kapcsolatban vannak itt nehézségek, vagy figyeli azt, hogy mit teszel, hogy milyen döntéseket hozol, és megpróbál elbizonytalanítani téged, megbántani téged. És ez volt a havi jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!